Sziasztok! Nagyon sok szeretettel köszöntök mindenkit. Igyekszem nem nagyon belelógatni majd a kobakomat így a munkába. Szeretném nektek megmutatni a madárkának a festését, jó? Arra gondoltam, hogy fessük ki együtt ezt a madarat. Kicsit bejebb fogom húzni így a madarat a képben, hogy jobban lássátok. Azért látok árnyékot ennél a keretnél, mert az a helyzet, vagy ennél a képnél, hogy ez a keret, én nem tudom milyen úton módon, ezt nem olyan rég vettem, és hát gyakorlatilag bele van ragasztva, bele van ragasztva a keret. Tehát ezért látszik az árnyék, mert az egészet most úgy kell megcsinálnom, hogy a keret rajta marad a képe. Nem tudom egyébként tényleg, hogy ez így milyen új stílus, de hát ez van. Megmutatom, hogy milyen festékekkel dolgozom, jó? Ez egy olyan keverék, és néha fölállok és besosolom, hogy jól lássatok. Ez egy olyan keverék, amit konkrétan egy fél üveg színtelembe, hát így fogtam, és így az ecset végét így belemártottam a fehér festékbe, áttoltam a színtelembe, és abba összekevertem. Tehát ez egy ilyen fátyol szín. Ezzel a fátyol színnel készültek egyébként a virágok, illetve, tehát itt a virágok teteje, illetve ez a fátyol szín van ide is belehúzva, illetve majd meglátjátok, ezzel a fátyol színnel fog dolgozni a madaraknál is. Tőlem abszolút távol áll egyébként ez a minta, de hát így ismertek annyira, hogy hát tőlem ez így tényleg teljesen távol áll. Én abszolút nem szoktam semmilyen mintákat csinálni, semmilyen színeket. Na, egyébként most egy csodás szombati délutánunk van. Tudjátok, én Németországban élek, itt most gyakorlatilag ilyen 16 fok van. A tegnap nem kimosott ecsetemet, most itt így gyorsan szolventbe így megáztatgatom, és egy kicsit renoválom a történetet. Van egy ilyen nagyon vékony ecsetem, amivel most kezdtem el dolgozni. Ez még csak tesztelés alatt van, amennyiben megfelelőképpen fog működni. Abban az esetben elkezdem én is majd így az oldalra föltenni és forgalmazni. De ez még a jövő zenéje. Ugyanis említettem már egy pentártos videóba, hogy azért egy ecsetnek is a tesztelése az azért nem egy nap. Tehát itt azért több hónapot várok azzal, hogy az ecset hogy viselkedik, hogy működik, mit csinál, mennyire szedi meg az alkohol ugye a szőrét, tehát tényleg mennyire rendben van a szőre is, mennyire fog szétjönni. Ugye a szőr az akkor szokott szétjönni, főleg ezeknél a típusú ecseteknél, amikor itt betöltődik, tehát akkor egyszerűen elkezd szétnyílni a szőr, azzal nem lehet sajnos semmit csinálni, az kuka. Hát, hogy mennyire lehet ezt így renoválgatni, illetve kitisztítani. Na, hát remélem nem élő egyenesben vagy, hogy így hirtelenjébe fog beroppanni az üveg. Most én ide készítettem a festékeket, és tényleg megpróbálom úgy elhelyezni a képet, hogy ti mindent lássatok, és nekem is kényelmes legyen a festés. Sip, sirip, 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 sirip. Na, általában a madárnak a testével szoktam kezdeni, mert azt fogom utána gyakorlatilag szárnyban elhúzni. Most mondanám azt, hogy sikítsatok, hogyha valamit nem láttok, de hát gyakorlatilag én abból semmit nem fogok érzékelni. Tehát most én ide teszek egy kis barnát. Ja, természetesen van ilyen kis törlőm, én ezt általában ilyenkor egyébként a kezembe tartom. Ezért is szeretem jobban a toalettpapírt, mert sokkal jobban a kezemben tudom tartani a dolgot. Majd ebből a kevert barnából, ami úgy készült, hogy magából a fátyol keverékből, amit ugye az előbb elmondtam, hogy simán egy fél üveg színtelembe tettem fehéret, abból elkezdek így bele-bele húzogatni.
Sőt, hát itt ezt a részt egyébként, oppa. Tehát nyugodtan le lehet festeni. Ugye, mivel nem fordítottam teljesen magam felé az üveget, ezért most lesz nekem ilyen kis lecsepegetések. Mert hogy itt azért most a képnek az alsó része, azon ugye át kell nyúlnom. Mert mondjuk ezt tegnap éjszaka festettem, tehát elég jól megszáradt. És ilyen kis satírozó mozdulatokkal dolgozom. Nem nagyon zavar egyébként, hogy én itt most rámegyek a feketére, ugyanis ez a rámenettel történet, hát majd utána fogom a feketét, és akkor utána átmegyek rajta megint. Fogom, és ebbe az egészbe belejátszom egy kis fehéret. Most látjátok, hogy a festék ugye önmagában is elkezd dolgozni, amivel nincs semmi probléma. Viszont itt el tudjuk kezdeni segíteni a satírozását. Tehát azért itt most azt meg tudjuk csinálni, hogy ez merre is menjen, merre keveredjen, mi történjen vele. Ezt csak akkor tudjuk megcsinálni egyébként, hogyha bőven használunk festéket. Tehát itt megint belép a képbe az, hogyha nem használsz festéket, akkor gyakorlatilag lehetetlen festeni. És tényleg itt szokott mindig a hiba belépni az életünkbe, hogy valaki azt mondja, hát ezt nem lehet megcsinálni, hát így nem lehet meg, de meg lehet csinálni. Nincs olyan, amit nem lehet megcsinálni, maximum még nem tanultuk meg, illetve nem próbáltuk ki többször, több technikával. Mindent meg lehet csinálni, mindenre van megoldás, csak mindig több oldalról kell megközelíteni a dolgot. Hát tudod, ahova ide bedugtam a fehéret, ott egyszerűen fogta magát, és széttolta a festéket. Amikor ezekre az apró trükkökre úgymond rájössz, és úgy megszokod, hogy hát valóban melyik festék, és hogy viselkedik. Mert ugye nem mindegyik festék viselkedik ám egyformán. De ha gondoljátok, hogy gondolod, akkor én itt kiszedek belőle, így, és akkor lehet látni a kis szemecskéjét. Egyébként ez egy piszok jó játék, ez a madár. Na, ez, amiből egyébként kétszer ugyanazt a madarat nem fogjuk tudni megcsinálni. Legalábbis elég macerás. Itt feltöltöm a szeménél fehérrel, ahol ott széttolja. Illetve ahol én kiszedtem belőle. Hát tudod, nem olyan bonyolultam ilyen kis foltocskákat csinálni. Meg nagyon fontos, majd ez a szárnynál látszik, meg majd itt is, hogy ide többször vissza fogunk ám jönni. Tehát ez most nem csak egy olyan történet lesz, hogy itt most hú, de jó, megfestettük, és akkor ez így marad. Na, mert ez nem marad így. Tehát ennek pont az a lényege, hogy majd meg fogod látni, hogy ez így elkezd magától viselkedni. Ezt szoktam mondani a festékre, hogy viselkedik magától. Tehát önálló életet fog ám élni. Nagyon szeret ám ő minket, csak ő neki azért van egy önálló élete, amivel ő úgy szeret élni. Szereti tudatosítani azt az emberbe, hogy hello, nekem azért van egy egóm. Tehát majd itt többször vissza kell játszanunk magunknak ide így a színeket. Többször majd belenyúlkálunk. Hogyha úgy gondoljuk, hogy esetleg mondjuk nincs otthon ilyen nagyon vékony ecsetünk, egyébként akkor sincs semmi probléma, mert ezekkel az ecsetekkel ugyanezt lehet ám megcsinálni. Csak én kezdtem most itt el ezzel a vékonnyal. Nem tudom, olyan szép. Igazából én azért dolgozgatom vele, mert olyan kis szép. Most ide a csücsökbe beteszek egy kis barnát. Ahogy né. Ez egyébként egy ilyen kis fantázia madár, tehát szerintem semmi élethűség nincs benne.
de ez nekem így kimondottan tetszik. De ezt, hogy én ilyen pasztelbarna színekkel dolgozok, hát tudjátok, nálam ez gyakorlatilag tényleg egy ilyen extra kilépés a komfortzónámból. És ugye azért innen indultam, hogy ide a test fele el tudjam majd húzni ezt a történetet, és itt a másik oldalról fogok neki indulni, ez csak. Tehát itt a másik oldalról fogom belekeverni azt, amit szeretnék. Mert sokkal könnyebb így szint keverni. Ugye milyen érdekes? Milyen jó pofa kis vonalakat húzott ott magának. Itt fogtam és letoltam. És ide belecsöpögtetek még egy kis anyagot, hogy ugye lefele tolja. Mert itt akkor ő egyébként így letolja ám ezt. Ha én így szeretném, és ilyenkor bele lehet megint nyúlni. Jó? Itt is csap. És itt is akkor innen megint ki lehet így húzogatni. Jó, ez szórakoztatja magát. Illetve hát minket is, mert egyébként ez egy ilyen szempontból ez a madár, az engem egy piszok jó leckám. De aki elkészíti, az meg fogja látni. Persze természetesen ez más színnel is lehet. Itt az a lényeg, hogy szinte minden pasztelbe megy. Jó? Tehát nagyon minimális a színtelen, illetve a színtelen is ugye be van keverve. És ugye most jönnek ezek a játékok, amikor a festék már egy kicsit úgy megszárad. Még ugye nem teljesen, majd meg fogjátok látni. És mindig a kiinduló pontba helyezzük bele a színt, jó? De majd most itt el fog játszani magával. Egyébként nem is kell két ugyanolyan madarat csinálni. Hát szerintem az teljesen fölösleges, hogyha két ugyanolyan madarunk van. És csak itt is ugye érdemes elhúzogatni egy kicsit a barnát, hogy ugye ne legyen olyan egyforma, illetve úgy nézzen ki, mintha itt ilyen tolla lenne. De innen mondjuk kiindulhatunk egy sötét barnával. Bocsánat, hogy így arrébb raktam a festékeket, csak... útba vannak, amikor fektetem az ecsetet. Jó játék, ugye? Ez most a fátyol, ez most a nem fátyol, hanem a világos barna. Mert ugye itt ilyen kis bogárkák jönnek. Na most itt az egészet itt lefátyolozom. Nem nagyon foglalkozom azzal, hogy ugye azok a vékony vonalak ott vannak, hiszen ezek a vékony kis vonalak, ezek nekem inkább csak egy ilyen segítség arra nézve, hogy mit fessek oda. És most ide jönnek a fehérek. És azért így csinálom, mert sokkal egyszerűbb úgy keverni, hogy a színtelen, vagy valami puhasság van alatta. Most itt a festékre értem, és a színtelen az olyan kis puha. Hát próbáljátok ki, az olyan kis nagyon puha. Az olyan kis tündérke szín. És akkor persze bele lehet már itt teszegetni utána mindenfélét. Szerintem a színtelen az úgy zseniális. Na és akkor, ugye most jön megint az, amit az előbb is csináltunk, hogy a másik oldalról. Na itt ugye megint bele lehet egy kicsit nyúlni.
Tehát ahol úgy érezzük, hogy nagyon élesek a vonalak, hogy nyugodtan nyúljunk bele. És csak remélem, hogy a fejem az nincs benne. De majd most jön az, hogy utólag visszanézem, és hogyha nem ezt a madarat látjátok, hanem egy másikat, akkor az azt jelenti, hogy Orsinak a feje belelógott. Jobb. Itt van a kezembe, betörölgetek. Először jön a barnás kevert. És akkor utána most jön a színtelen. És nekem innen még hiányzik fehér. Ugye a barna mennyiségétől függ az, hogy a madár az mennyire lesz világos, vagy sötét. Tehát ez ugye mindig egyénileg választott. Tehát egyébként szerintem piszok jó kék madarakat is lehet ám festeni. Ez olyan jó lett itt ez a kis lup. Megnézzük, hogy ide csinálunk-e még egy lukat. Nézzetek csak! Hát ott olyan szépen elhúzza a festéket, hogy eltolja. Persze segíteni kell, tehát azzal szerintem nincs is semmi probléma. Nézzetek csak, hát olyan fantasztikus, ahogy így önmagától így ugye szétterül. Egyébként ez a stílus, tudjátok, hogy hol piszok jó? Egy lepkénél. Tehát amikor nem kell önmagától megcsinálni, mert hát gyakorlatilag, hogyha így megnézed, akkor ilyen kis hártyázódás van. Tehát, hogy így tiszta ilyen kis hártya lesz az egész. Szerintem nagyon tuti. Na jó, hát én mondjuk most itt összekeverem, mert ez nem lepke lesz, hanem madár. Tehát ezer bocsérte, de én most így csúnyán belenyúlok a rendszerbe. Na most ilyenek lesznek, nézd csak, hogy így átfut. Hát és akkor most mi van? Hát akkor húzkod bele. Na tudod, nem ijedünk meg, nem problémázzunk vele. Tudom, hogy mindenkinek a kobakjában van egy elképzelés. Higgyétek el az enyémbe is. Ezt is elmondtam már persze, szerintem az életben nem sikerült még semmi úgy, mint ahogy én azt elképzeltem. De soha az életbe. De tényleg. Nem is nagyon foglalkozom már ilyenekkel, hogy képzelem el. Hát, hogy körülbelül. Hogy körülbelül meg vagyok. Ha ide belehúzod a barnát, mivel itt ugye föl fogja szedni az ecset a fehéret, ha ide visszamész, ott fehér lesz. Ha ez téged zavar, akkor egyszerűen csak amikor ide elérsz, töröld meg az ecsetet. És akkor száraz ecsettel, tehát színtelen ecsettel húzkodd oda be. Jó? Tehát ez ennyi. Hát most annyi fog történni, hogy így pipit békén hagyom, jó? Tehát pipi az most így marad, békébe, szelítségbe. Azt nézem, hogy a pipi így rendben van. Tudjátok, melyik pipi nincs rendben? Ez a pipi itt lent, de azt majd ki fogom javítani. Na, mit szóltok? Csináljunk még egyet? Csak hogy elhiggyétek, hogy ez nem varázslat, hanem tényleg ilyen a történet. Úgyis ki szeretném festeni az összes pipit, tehát... Tehát nyugodtan, tehát nincs vele probléma. Nézzük ezt a pipót, jó? Tehát mivel szeretném megfesteni az összes pipit, és gyakorlatilag szerintem ezt így
Ezt a képet szerintem mai éjszaka már nem nagyon fogom abba hagyni. Maximum annyira, hogy feltöltöm így az oldalra az anyagokat. Na most ez legyen egy kicsit sötétebb, mit szóltok. Mondjuk a sötétségnél is azért arra érdemes odafigyelni, hogy mivel a szeme elég sötét, ezért azt mondjuk ne nagyon fessük be. Majd oda mindjárt csepegtetek egy kis színtelent, illetve egy kis fátyolt, és akkor... Szerintem azért elég gyorsan megy, nem? Törlöm ugyanabba. Jó? Egyébként azzal sincs semmi probléma, hogyha hagyod, hogy egymásba folyjanak az anyagok. Tehát így egy picit szerintem egyébként érdemes rá segíteni, de gyakorlatilag tökéletesen egymásba folyhatnak. Gyere, édes kis pipókám! Mondjuk nagyon ritkán húzom le az üvegnek a falán a festéket, de azért néha előfordul. Ja, itt kihagytam a szárnyát. Na, mennyi eszem van? Na, mindjárt megcsináljuk, jó? Ez egy szárnyú pipi. Mik ezek a kolibriszerűségek? Nem tudom még, de nem akartam színesre. Most tényleg ki akartam egy kicsit slattyogni a komfortzónámból. Úgyhogy egy picit kilépkedjek belőle. Egyébként jó, ha van egyenes, és tudja, mit fog kipróbálni? Jön akkor? Hát mondjuk csinálhatjuk ilyennel is. Mert ugye, ha megfelelően van a festék, akkor ugye összefolyik, mert szerintem az ecsettel kényelmesebb, de ugye van, aki tűvel fest. Na, és akkor ugye azt mondtuk, ja, hogy oda bele is csöpögtettünk, tehát itt így ugye nem volt gond, de ugye belecsöppöltünk, hogy a madárkának a szeme, szemcsia olyan legyen. Jó, itt meg vagyunk. Akkor visszatérek ide, jó? Szegény elfelejtett kémre. Figyeljetek, én most ezt egy picit leöntöm, jó? Tudjátok, hogy én ezt így szoktam csinálni. Ha véletlenül kicsit sok, akkor fogjuk és áttesszük ide. Milyen jó, hogy ezt a Patreonon festem, mint műhely munkát, ugye? Ez most a tipikus műhely munka egyébként. De tényleg így szoktam, tehát nem tudok egy videó kedvéért gyakorlatilag másképp festeni. Nem is nagyon szoktam ám. Na, itt van benne egy luk. Látszik? Na. Hát most fölállok és megnézem. Jó van, pont benne van minden szárny. Egyébként nézzétek csak meg a képet. Tehát piszok jó, hogy itt látszik az árnyék, itt látszik az árnyék. Tehát szerintem mielőtt a hátteret megfestem, előtte bele fogom festeni az árnyékokat. Na, ezt most így egy kicsit itt hagyom. Meg ezt is itt hagyom. Itt egyébként semmi nem kell kiakadni. Tudom, hogy vannak olyan festők, akik borzasztóan szeretik a precízséget. Ez egyébként teljesen rendben van. De mégis nekem valahogy az a tapasztalatom, hogy az ilyen kreatív dolgokban nagyon fontos az a könnyed szárnyalás. Az, hogy úgy,
hogy úgy ne ijedjél meg attól, hogyha valami nem pont olyan lesz. Tehát ha valaki pontosan ugyanolyat akar, én arra azt szoktam mondani, hogy akkor el kell menni, és ki kell nyomtatni. És ezért senkit nem akarok megbántani, mert tényleg vannak, akik így nagyon szeretik a portréjukat, vagy bármit ugye megfesteni, de ott mindig lesznek eltérések. És hogyha ez minket bosszant, akkor viszont próbáljuk meg tényleg ezt a könnyedebb témát választani. Pont azért, hogy ezeket a bosszúságokat kiküszöböljük. De szerintem ebben tényleg az a legnagyobb poén, hogy itt ülsz, és így bambulgászol, és így csinálgatod, és így kicsit ide tolod a festéket, kicsit oda tolod a festéket. Jaj, fehéret most ebben is akartam, de egy kicsit később, csak ezt akarom még itt így megoldani. Tehát szerintem az úgy tök jó. Ide is egy pici festék, oda is. Egyébként csináltam már mandalát, ha hiszitek, ha nem. Van, aki már látta is. Néha tudok ilyen nagyon precízen festeni, csak én nem szeretek. De ezt titok. Nem szeretek. Pum, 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 pum. Minden javítható, főleg az is, amikor a hajára csöpögtetek a hölgyinek. Jó, ezt itt most hagyom szöszögni. Jaj, de jó ez a nyugis mai nap. Tényleg. Mert egyébként nem tudom, hogy ezt miért mondom, mert a tegnapi nap pont ugyanilyen nyugodt volt, és a tegnap előtt is. Néha ezt dobjátok ki, mert több festék fog a kezetekre kerülni, mint az üvegre. Amikor ilyen van, hogy nem boldogulunk vele, mert mindig átcsúszik, mindig átcsúszik, mindig ki kell törölni. Tehát ennyi. Nem kell vele nagyon szórakozni, fogjuk, kitöröljük, aztán utána újra bedolgozzuk anyaggal. Egy icipicivel kevesebbel, és akkor ennyi megoldottuk, jó? Jaj, de jó, imádom, de tényleg, úristen, de jól néz ki. Na jó, van, most csinálni fogok így egy lepkét. Remélem, nincs benne a kobakom, tényleg. Normál esetben nem így festeném ám ezt a képet, hogy ilyen össze-vissza. De most mondom, most itt teljesen eltértem a saját kis normál eseteimtől. Nem mintha zavarna. Sőt, ugye nagyon sok esetben ebben van a könnyedség, hogy hú, basszus, bocsánat, lesz, ami lesz, kipróbáljuk. Kipróbálom, hogy ez is hogy működik. Ebből születnek egyébként a pisztokió megoldások. Na. De csak tudsz bele ilyeneket csinálni. Nyugodtan. Ilyenkor aztán már úgy színezed, ahogy szeretnéd. Tudunk bele tenni ilyen kis pöttyöket. És utána ezeket a pöttyöket játszogatjuk így el. Emlékeztek, régen volt a körömlakkozás. Hogy amikor két körömlakot összecsöpögtettünk, és így összehúzkodtuk őket. Na, ugyanez a játék. Hogyha már egy kicsit megszáradt, hogy a felülete egy picit megszilárdult, akkor egyébként pont ugyanúgy viselkedik, mint a körömlak.
Arra nem tudok nektek 100%-os és pontos választ adni, hogy hogy fog úgy viselkedni a festék, amikor pont nektek jó a színkeverés. De most itt egy kicsit visszahúzok, nézzétek csak. Tehát itt már a festék bőrösödik. De annyira bőrösödik jelenleg, hogyha elengeded, és csak, akkor utána még vissza tud állni az eredeti kis verziójába. Jó? Látod? És akkor így gyakorlatilag ezek a szálak, ezek meg fognak maradni. De ezt lehetett látni. Na nézzük előről. Nem tudom, mennyire volt benne. Tehát amikor ide teszed, és így kihúzod, akkor úgy bőrösödik, látod? De még annyira rugalmas a festék, hogy még vissza fogja engedni ám. Ezt ki kell tapasztalni. Ez egy olyan játék, ami gyakorlatilag ez az állapot, ez maximum egy olyan 5 percig tartható fent. Tehát ha ezt az állapotot sikerül elkapnod, akkor viszont gyors munka van, mert ez 5 percnél tovább nem tartható fent ez a bőrösödött állapot. Tehát utána már megszilárdul annyira a festék, hogy már nem tudsz vele ilyeneket csinálni. Jó? Na most ahhoz, hogy ezt tudd, hogy ez mikor van, ehhez tényleg ismerned kell az anyagot, és hol ismernéd meg jobban az anyagot, mint sem a saját lakásodba. Tehát tessék odafigyelni arra, hogy amikor úgy viselkedik az anyaga, hogy te szereted, írd fel a hőmérsékletet, és írd fel a páratartalmat. Erre vannak ilyen icike-picike kis mérők, ahol ezt meg lehet tenni. Tegyétek meg nyugodtan, jó? Ide is majd akkor később még ide egy kicsit visszanézünk, mert ugye most még összevegyük, de látod, milyen szépen megmaradtak a szálak? Ho-ho! Ilyenkor láttam, hogy hova nyúltam bele az éjszaka kellős közepén. Na, meg vagyunk. Oké, lehetett látni a szálakat? Jó. Visszatérek ő méltóságához itt a sarokba. Na, most akkor jön ide a szélére a barna. És ide is. Mondom, nekem ezek a minták, ezek igazából, vagy ezek a kontúrvonalak, nekem ezek irányadó vonalak, tehát én ezeket nem arra használom, hogy most itt halálprecízen és pontosan kövessem ám őket. Jó, hogyha most nagyon kimegyek, akkor persze kijavítom. De nem igazából foglalkozom ezzel a történettel. Egyébként szerintem azért nem merem visszahallgatni a videóimat. Mert találnék benne egy csomó hiányosságot és félbehagyott mondatot. De egyébként, hogyha ti találtok benne ilyet, akkor nyugodtan szóljatok, hogy Orsi, nem fejezted be azt a mondatot, hogy... Jaj, de édes, imádom őket. Fú, annyira bírom most ezt. Nem, tényleg ez most egy ilyen Orsi kedvenc kép lesz. Csodálkoztok, hogy nem koponya, ugye? Na hát ennek a húzogatásnak gyakorlatilag most egyáltalán sem értelme nincsen. Ez itt egy kicsit komolyabb anyagra van. Ajaj, nem is a fehéret akartam. Na, őt szerettem volna. Igen, néha nem árt az ecsetet egy kicsit letisztítani. Amikor nem úgy keveredik a festék, ahogy elvárod, akkor tegyél oda még egy kis színtelent, vagy kevert színtelent, tehát ezt a fátyolkát.
hogy nem. Jó, ez a pocakom volt, ha be lehetett hallani. Mai nap még csak kávét sikerült magamba vinnem. Na. Ő most egy kicsit sötétebb lett. Mindjárt itt eldolgozzuk egy kis fehérrel, hogy a szárnya azért ne fusson össze. Mondanám, hogy kérdezzetek bátran, de most úgyse fogok tudni válaszolni, maximum, hogyha a videó alatt megírjátok a kérdéseiteket, vagy tudjátok ilyenkor, akár nekem is tudtok írni. De jó lesz, ha kész lesz, ha el nem szúrom mi. Egyébként szokott nálam is olyan lenni, hogy utána, úristen, azt se tudom, hogy így mit csináljak vele, merre van az előre. És akkor félre szoktam tenni egy ideig. De hát szerintem ezt tudjátok. Egyébként néha én is a hátterekkel vagyok gondba. Ezért is kezdtem el egyébként ennél a képnél a világos hátteret, hogy nehogy a végén megint feketével csináljam meg a hátteret. Sőt, egyébként a csajszínek a haját is feketével akartam. Aztán tegnap jött egy flash, hogy legyen fehér. Na, mondom, jó van, akkor legyen fehér. Na, mondom, akkor ennyi. Na, most ide szeretnék tenni egy kicsit. Csak azért, hogy nagyon picit elkülönüljön itt a... Majd ezt ugye megnézzük, lehet, hogy ez utólagos lesz már száradás utáni, mert hogy tényleg csak egy lehellet legyen, és ne az legyen itt, hogy most itt olyan nagyon fehérre szeretném. Hát a szárnya olyan szerintem tök, vagy hát a belső résznél szerintem tök jól néz ki a fehér. Na, nézzük akkor ezt meg, hogy itt hogy állunk ezzel a bőrösödős történettel. Tehát amikor már nem mozdul el benne a festék a másik festékbe. Ha valaki jobban szereti, akkor utólag is lehet ám száradás után rétegeket csinálni rá. Tehát azzal sincs semmi probléma, ugye szoktuk használni ezt a rétegelt festést. Úgy, né. Várjatok, csak kontrollálom. Változatosság kedvéért megint átrendeztem a fél lakást, mert én ezt egyébként havonta csinálom. Havonta festek más színű haját, és havonta rendezem át a lakást. De gyakorlatilag ilyenkor mindig meg kell oldanom a új kameraállást, meg ilyeneket. Most egyébként a bal oldalamon van a kamera. Csak régen úgy vettem fel a videókat, hogy ugye meg volt fordítva a kamera, ezért többen azt hittétek, hogy bal kézzel festek. Aztán utána összeraktam rendesen, viszont így a kontroll miatt nekem föl kell állnom mindig.
ami nem baj. Nekem ez nem probléma, csak így azért mondom, hogy tudjatok róla, hogy azért ugrálgatok én így néha. Na. Jól el vagyok. Ja, tegnap este ezt csináltam. Ide húztam, oda húztam, amoda húztam, lemostam, megint belehúztam, megint lemostam. Tehát olyan jókat játszottam ezzel tegnap este. De gyönyörűeket lehet egyébként ezzel. És megint ez is egy olyan történet, tehát abba hagyni, abba lehet, na befejezni nem. Tehát tényleg, mert csak akkor tudod befejezni, amikor megszáradt a festék, de hát akkor se befejezett, hanem kénytelen vagy abba hagyni, mert hát gyakorlatilag utána egy új festéssel, tehát egy új réteggel bármikor lehet folytatni. Mint a családi házakat, ugye? Egyébként, hogyha valami kimarad, vagy úgy érzed, hogy ott valahol van egy lukacska, és már bőröződik a festék. Figyelj, hagyd békén. Teljesen fölösleges oda bele nyúlkálni. Nagyon sok esetben én például a képeimet ugye fújom a hátulját. Nem fog egyetlen egy lukacska se látszódni. Tehát semmi. Tehát semmi. Na, itt nem tetszik nekem valami. Itt valahogy nem volt olyan. Na, itt már azért van egy kis bőröződés, akkor oda most betettem egy nagyon pici ilyen fátyolkát, hogy ugye feloldja a helyzetet. Ilyenkor még azért elég jól oldják egymást a festékek. Tehát ilyenkor még lehet velük játszani. Aztán utána majd rajzolgatunk megint hozzá valamit. Tehát ezzel még azért sok munka lesz. Na! Megmutizom, hol tartunk, jó? Várjatok, csinálok egy ilyet, hogy rántom. Hát majdnem sikerült. Mindjárt megfordítjuk, már ha megtudom. És megtudtam. Na. Hoppá. Hát ennél jobban nem tudom most berakni a képet. Lehet, hogy így. Na nézzétek csak. Itt tartunk. Jó? Na és akkor jön még ugye ez a kettő darab kis madárka, és akkor utána folyt köv. Hát akkor kellemes alkotást kívánok. Sziasztok!